Hondánál vagyunk vendégségben, ennek a fűnyíró robotnak a bemutatóján. Egy nagyon okos kis szerkezet, lehet, hogy a robot az túlzás, meg nem is nagyon emberszerű a készülék, de mégis okos és intelligens, és ügyesen vágja a gyepet. A gépnek nincs fűgyűjtő része, ezért egy másik szisztéma szerint működik. Állandóan üzemben van, éjjel-nappal, akár 24 órában is dolgozhat, a sötétben is megtalálja a füvet. Így mindig csak néhány milliméteres füvet kell levágnia, és az a néhány milliméteres fűnyesedék az eltűnik a gyepben, elbomlik és nem rontja a képet. Lítium-ionos akkumulátor hajtja, a kisebbik verzióban, méretben nincs különbség. Az előnye a lítium-ionos akkumulátornak, hogy kicsi térfogatban, kicsi súlyban nagyon nagy a kapacitása, nincs benne memóriaeffektus, azaz résztöltéseket is elfogad, és mindig úgy viselkedik, mint hogyha teljesen töltött lenne. Ennek a gépnek is szüksége van a töltésre, az a szürke kis állomás ott a fű közepén, az az ő háza és a töltőállomás. Fél óra töltés után egy egész órát is képes dolgozni, a nagyobb akkumulátorral még többet is. A Mimo nagyon okos, magától is hazatalálna, de most megállítom, azért, hogy megmutathassuk, hogy lehet programozni a gépet. Egy kis komputer a vezérlése, itt mindent be lehet állítani, azt is, hogy milyen napszakokba menjen, milyen vágási módokat alkalmazzon. A szakértők szerint az vált be legjobban, hogyha egy random üzemmódban működik, azaz véletlenszerűen kerülgeti különböző irányokban a gyepet, de be lehet állítani valami módszeres, egyenes irányítást is. Ez a Mimo otthona, itt fél órát tölt el, azért, hogy kertben biztonságosabb legyen, csak 24 voltos egyenáram van benne, és valahol egy csatlakozó ajzatból és egy adapterrel a 230 voltos hálózatra csatlakozik. A fél óra töltés az biztos, hogy elegendő a fél óra üzemidőre. A szakemberek véleménye megoszlik, akár 3 vagy 1 órát is képes dolgozni, de a fél óra töltés és a fél óra munka az biztos, hogy összepasszolnak. Honda Mimo számára be kell kerítenünk a területet, nem látja a drótot, hanem egy alacsony feszültségű vezetéket kell elhelyezni, vagy a felszínen, vagy legfeljebb 10 cm mélyen a talajban, vagy a gyep alatt, és ezt a drótot követi az érzékelőivel a Mimo, és kerülgeti a területet. Az egész területet is be kell ezzel a dróttal keríteni, és benne azokat a tereptárgyakat is, például ezt a fát, amit meg kell kerülnie. Amúgy se történne semmi baj, egyszerűen neki megy a fának és visszatolat, de itt már lefektették ezt a vezetéket. A lefektetéshez igazából nem sok minden kell, a vezetéken kívül még néhány kis szöveg, hogy fel ne kapja a fűnyíró, és hogyha a szöveket nem tudnám elég erősen belenyomni a talajba, akkor praktikus ez a gumikalapács. Az ideális munkasebessége az fél méter per másodperc. Ez picike fűnél tökéletes, hogyha nagyon magas a fű, akkor sokkal lassabban is tud menni, és akkor ugyanaz a teljesítmény sokkal kisebb felületen oszlik meg, tehát egy nagyobb fűvel is megbirkózik. Itt éppen egy vízszintes sík területen vagyunk, tehát itt nem kell dombra másznia, de állítólag 24 fokos lejtővel még megbirkózik. Hogyha ennél meredekebb lenne a terület, akkor viszont magától leáll, és hagyja, hogy levigyem a lejtőről vagy az emelkedőről. Ha felkapom, semmiképpen egyetlen mozdulatot sem tesz már a tárcsa. Ez a tárcsa az, ami a vágást végzi, rajta kis apró lengőkések vannak, nem kell külön élezni, hanem az évi egyszeri szervíznél vagy átnézésnél, hogyha csorbák, akkor ki lehet cserélni ezt a 3 kis késecskét. A vágásszélesség 22 cm, a teljes berendezés az több mint fél méter, tehát mindenképpen egy 10-15 cm az nyíratlanul marad, de olyan ügyesen mozog a Mimo, hogy végül is minimális szegényírással ki lehet egyenlíteni a kimaradt területet. A meghajtás a 2 hátsó keréken van, ez látszik a bordázásából is. 2 kis külön villanymotor hajtja, az első kerek szabadon forognak és bármilyen irányba mennek. Mindössze 12 kg a berendezés, általában nem nekem kell kézben vinni, hanem magától is megtalálja a dokkolóállomást. A dokkolóállomást szakembernek kell telepítenie,
de egyszeri telepítés több éves működés lehetővé tesz. Karbantartás igénye az minimális, az évente egyszeri átnézés a téliesítésnél teljesen elegendő. Természetesen, mivel akkumulátoros, nem kell hozzá benzin, üzemanyag, nem kell olajozás, kenés és egyebek.